amikor lejöttek a szociális irodából, hogy nézzék meg akkor, hogy tulajdonképpen itt mi is működik, akkor annyira el voltak csodálkozva, amit itt láttak. Ők is ugyanezt mondták, hogy ilyet még életükben soha nem láttak, egy ilyen jól felszerelt, ennyire esztétikus intézményt, meg létesítményt, hogy nem is jön szinte, hogy elhiggyék, és egy fél percig sem volt olyan gondolatuk, hogy akkor nem adnák meg az engedélyt arra, hogy ez működhessen nappali foglalkoztatóként az elkövetkezendőkben. A foglalkozások a kisebbeknél 1 óra, másfél óra, és a nagyobbaknál 2 órát ölel fel. Jól meghatározott feladatsorok vannak, feladatsorokról beszélünk, van egyfajta fekvő feladatsor, ülő feladatsor, és utána iskolai, óvodai tartalmakat felövező foglalkozások vannak. Semmi sincsen véletlenül, tehát látszólag egy karemelés vagy egy pálca emelés az elősegíti az öltözködést például, és amikor a hallgatói toborzáson vagyunk, és megkérdezem a fiatalokat, hogy szerintetek miért kell megemelni a pálcát, vagy miért kell előre nyújtani a kart, akkor mindenki valami nagyon-nagyon bonyolult dologgal asszociál, de igazából a legegyszerűbb mozgás mintát kell elsajátítsuk ahhoz, hogy esetleg fel tudjunk öltözni, vagy felemeljük a kezünket, és levegyük a sapkát, vagy feltegyük a sapkát. Felemelem, és a pálcát a mellkasomhoz húzom. Mellkasomhoz, mellkasomhoz, mellkasomhoz. Megtartom, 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 és mindkét karomat előre kinyújtom, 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 kinyújtom. IF-alván vagyunk a KIDAP Pető Fejlesztő és Képzőközpontban. Fejlesztőközpont azért, mert 2014-től itt indult el a Pető módszer alapján egy fejlesztés, és erre épült rá 2017-ben egy gyakorlatorientált konduktorképzés. És először a fejlesztésről fogok beszélni, és utána majd a képzést, hogy ezt egy kicsit értsük. A fejlesztés maga a központi idegrendszeri sérülteknek a fejlesztése zajlik itt, akik oxigénhiánnyal születtek, magzati, kisgyermek vagy csecsemőkorban előállt oxigénhiánnyal, epilepsziás tünetekkel, vagy felnőtt korban Parkinson, szklerózis multiplex és stroke utáni felépülőkkel. Pető András 1940-ben találta ki ezt a módszert, és dolgozott központi idegrendszeri sérülteknek, aminek az alapgondolata az volt, hogy az agynak vannak kihasználatlan területei. Most már tudjuk az új tudományok szerint, hogy az agy neuroplaszticitását kihasználva képes bizonyos funkciókat átvenni. Elsősorban a mozgás sérültekkel foglalkozott, de a módszer az egy holisztikus szemléletű, a személy egészére terjed ki, ezért nem csak mozgásfejlesztéssel foglalkozunk, hanem felöleli az észlelést, érzékelést, kognitív fejlesztést, és mindez a kommunikációra épülve. Így egyéni és csoportos fejlesztéseink vannak, kisgyermekkor, tehát csecsemőkortól, tehát 8-10 hónapos kortól, óvodáskorú, iskoláskorú és felnőtteink vannak, diagnózisnak megfelelően, elsősorban neurológiai rehabilitációval foglalkozunk. Patrik, nézz ide, hol van a bügyér? Mire fogsz ma te odafigyelni? Hogy a fejedet felemeled ügyesen, tartod a fogásodat, és hogy szépen dolgozol zsuzsával, jó? Na rendben! Na kezdhetjük! Mindenki megfogja a Krisnek a szélét. Megfogom, megfogom, megfogom. Hátra tolom magam. 1, 2,
Tehát Pető alapgondolata az volt, hogy az idegrendszer a károsodás ellenére rendelkezik, és ki tud alakítani új kapcsolatokat egy aktív tanítási, tanulási folyamattal. És ekkor már meg is érkeztünk, hogy miért nem terápiának nevezzük a Pető módszert, hanem nevelési és pedagógiai módszernek, és ez a konduktív pedagógiai rendszert találta ki valójában, ami tanuláson alapszik, és konduktív rávezetést jelent. Rávezetjük a neveltjeinket arra, hogy hogyan tud önálló mozgásmintákat elsajátítani, és ezt alkalmazni a mindennapokban. Tehát a látszólagos, kívülállónak látszólagos torna feladatok, mert feladatok vannak nálunk, nem gyakorlatok, azok elősegítik a mindennapi életben az önállóságára nevelést, tehát ezt célozzuk meg, egészen a cipőfűzéstől az étkezésig, az öltözködésig, egészen a bonyolultabb folyamatoknak a megtanulásáig. Különböző korú gyerekekkel és felnőttekkel foglalkozunk, így magába öleli a korai fejlesztést. A korai fejlesztés alatt nem csak a kimondott mozgás rendellenességgel születetteket értjük, hanem a megkésett mozgásfejlődésűeket is. Elég sokszor megkeresnek szülők, és hála Istennek 1, 2, 3, 4 alkalom után, ha megtanítjuk a helyes mozgásmintát a babának vagy a szülőnek, és azt otthon alkalmazza, akkor elbocsátjuk azt a babát. Én a 8 éves kisfiamat hoztam, Patrikot. Ő tetraparézises agyvérzéssel született, 7 éve járunk ide, nagyon-nagyon szeressük. Őt nagyon lehet motiválni énekkel, mondókával, ami ugye itten alap. Úgyhogy ő nagyon-nagyon szereti. Nagyon. Mi kint ülünk ugye a váróba, halljuk, hogy bent mi történik nagyjából, és csak a kacagást halljuk sokszor. Hát mivel ő 1 évesen még szinte babaként került ide, akkor még nem tudtuk megmondani. Azt láttuk, hogy csak forgott, nem kúszott, nem mászott. Ahhoz képest most már segítséggel megül, feláll, van egy pár másodpercig megtartsa a súlyát állva, segítséggel egy pár lépést tud lépni, és beszélget, igen. Beszélget, ugye 1 évesen még nem beszélt. Folyamatosan fejlődik. Most már egyre jobban ki tudja ő is fejezni magát, hogy el tudja mondani, ha éhes, ha szomjas, ha fáradt. Úgy jön ki szinte minden nap a teremből, hogy megdicsértek, ez az első szó, úgyhogy el tudja az élményeit is most már, ha szavakba is, de ki tudja fejezni. Mivel neki a látásával is problémák vannak, neki a hallása az nagyon-nagyon kiéleződött. Beszéd alapján egyből tudja, hogy kicsoda, hol van, nem kell ő lássa ahhoz, hogy felismerje. És ő tényleg nála a beszéd, ami jobban fejlődött. A mozgása sajnos nagyon visszamaradott. Te kivel jöttél? Én nevét Kristóffal, ő 12 éves, mi már 10 éve, hogy ide járunk a kezdetektől. Hát azelőtt el kellett járunk nagyon messzire, ugye, hogy nem volt lehetőség, de most mivel, hogy itt vannak, így azért Kristófnak is jó, mi mindig úgy mondták itt a szakemberek, hogy ez Kristóf oxigénhiányosan született, és rá van felépítve ez a fajta módszer, hogy ez a konduktív pedagógia, amit direkt Kristófnak, hogy őt ebben lehet motiválni a mindennapokban. Itt tanulta meg az öltözés, vetközést. Na, önállóan most már addig jutunk, hogy felmegy a lépcsőn, ami tényleg akkora dolog, hogy... Ő jár iskolába. Igen, járnak a fiúk mind a kettő. Mind a ketten? Mind a ketten, igen. Itt Szentgyörgyön a speciális iskolába. 9-től fél 1-ig, mert fél 1-kor hozom, nem, mivel itt van 1-től a foglalkozás.
És nagyon jó szakemberek vannak, ugyanúgy ott is torna, logopédia, úgyhogy én személy szerint nagyon meg vagyok elégedve így, hogy így Kristófot elfogadták. Én mindig azt mondom, hogy így befogadták, és így szeretgették, és így foglalkoznak vele. Az óvodáskorú, és nem csak az óvodáskorú, természetesen a kisgyerekeknél és az iskolás korúaknál is a foglalkozásaink, tehát maga a program, az játékra épül elsősorban, énekkel, mondókával, és az ének és a mondóka megad egy ritmust, egy ütemet, ahhoz, hogy azt a mozgást végre tudja hajtani, és ez egy napi rendszerességet is ad, egy ütemet ad a napjának is, úgymond. Mi kihasználjuk igazából a mondókának és az éneknek ezt az előnyét, tehát ezzel dolgozunk. Ezt csak azért mondom el, mert gyógytornászok, tehát hogy tudjuk, hogy Romániában a rehabilitációban úgymond csak gyógytornászok foglalkoznak mozgássérültekkel, elsősorban sérültekkel ők foglalkoznak, és néha megvádolják, hogy a konduktor csak játszik, meg énekel a neveltjeivel, de tulajdonképpen mi játékban övezett foglalkozásokat tartunk, azért, hogy kialakuljon egy sikerélmény, ami aztán egy belső motivációvá válik. És hogyha megvan a belső motiváció, akkor a kitűzött céljaikat el tudják érni. Mindez a foglalkozás egy jól meghatározott programon keresztül, egy komplex pedagógiai programba van rögzítve, ahol megvan a célrendszer, differenciáltan, egyénre szabottan, életkornak, tünetnek megfelelően, és ezt a konduktor vezeti. És most jutottunk el oda egy új szóhoz, ami a konduktor itt a körünkben, vagy akár Erdélyben idegen szóként hangzik, de ez a konduktor egy speciális fejlesztő pedagógus, aki ugye ezt a rávezetést levezeti, és a konduktornak a feladata már a személyiségen motiváló lehet egy csoportban, de a feladata, hogy összerendezze azokat a tevékenységeket, ami egy ilyen alkalommal, egy foglalkozás alatt zajlik. Nagyon régi vágyam volt, hogyha a gyerekfalus projektünk befejeződik, akkor azért hozzunk ide egy másik létesítményt, mert hát azért nem lehet parlagon hagyni egy ilyen hatalmas udvart, meg intézményt, akkor is, hogyha mondjuk a befejeződött, és a gyerekfalunak a befejezése nem olyan volt, amilyennek mi elképzeltük. És akkor én már a 2010-es években jártam Budapestre, és a tanulmányaim, meg az olvasmányaim alapján ismertem a Pető Intézetet, és írtam nekük levelet, hogy szeretném meglátogatni, és el is fogadták, tehát a férjemmel együtt elmentünk, és megnéztük, és bemutatták, és úgy, akkor magamban úgy elhatároztam, hogy nagyon jó lenne, hogyha áthozhatnánk ezt a képzést ide, rehabilitációval együtt. Ugyanis az alapítványunknak, a KID alapítványnak az a célja, hogy különböző képzéseket, továbbképzéseket valósítsunk meg, de általában olyanokra törekedtem, ami Romániában nincs. Tehát mondjuk nem egy 26. kommunikációs képzést szerettem volna áthozni, hanem valami olyasmit, ami hiánypótló. És akkor így alakult a mentálhigiénés képzéssel is 2002-ben, most pedig 2014-ben, amikor elkezdtük ezt a projektet, akkor ugyanígy volt a Pető Intézettel is, és a konduktorképzéssel is. És az elején nem igazán voltak vevők arra, hogy áttelepedjen ide a képzés, és körülbelül az első
látogatásunk után olyan 3-4 évvel, amikor elkezdődött a Magyarország részéről, a magyar kormány részéről a határon túli projekteknek a támogatása, természetesen azoknak, amikben ők is láttak valamilyen fantáziát, akkor sikerült 2014-ben, akkor már az ő megkeresésükre, hogy elindítsuk a rehabilitációt. Akkor még nem volt itt egyáltalán intézetünk, még bent laktak a gyerekfalus családok itt ebben a házban, és a konferencia központnak a nagy konferencia termét rendeztük be mindig, amikor érkeztek, és az is egy nagyon-nagyon hasznos tevékenység volt. Emlékszem, hogy körülbelül 81 beteg jelent meg legelső alkalommal, és valahogy hogy ilyen Jézus korabeli képek elevenedtek meg, emlékszem, hogy elhozták azokat a betegeket is, akik a 4 fal között élik le az életüket. Tehát nagyon-nagyon súlyosak, és úgy szinte, hogy utolsó lehetőségként kapaszkodtak ebbe, hogy hát, ha most akkor valami sikerülhet számukra is. Na és ebből a 81 emberből kiválasztottak 41 beteget, akik a konduktív pedagógia által fejleszthetők. És akkor velük kezdtük el a fejlesztést, minden évben 2-3-szor 3 hétre jöttek a magyarországi konduktorok a Pető Intézetből, és ők folytatták ezt a tevékenységet. Ma is nagyon-nagyon sok olyan gyerekünk van, akik még abból az időből járnak ide hozzánk, sőt felnőttek is. És 14-től 17-ig folyt ez a rehabilitáció, és 17-re sikerült létrehoznunk ezt az intézetet. Akkor elment az utolsó gyerekfalus család a gyerekfaluból, és mi a Pető Intézetet megkérdezve, hogy milyen kell legyen egy ilyen intézmény, annak alapján terveket készítettünk, és átalakítottuk ezt az intézetet Pető Intézetté, tehát a konduktív fejlesztésnek megfelelőképpen. És akkor 17 őszén egy rövid késéssel el is indítottuk a képzést, és azóta is folyik a konduktorképzés. Én arra gondoltam, hogy az nagyon szép, nagyon jó és nagyon hasznos, hogyha jönnek a konduktorok, és segítenek a mi betegjeinken, akár gyerek, akár felnőtt. De mi történik akkor, amikor nincs meg az a támogatás, ami által ők jöhetnek ide? Tehát mondjuk a magyar állam nem támogatja ezeket a projekteket, és akkor egyik napról a másikra megszűnik ez a lehetőség. A betegjeinknek felcsillantottunk egy lehetőséget, és utána pedig vége lesz mindennek. Na és akkor így alakult aztán, hogy 2017-ben sikerült a konduktorképzést is áthoznunk, ami szintén nem volt egy könnyű feladat, de hál' Istennek összejött, és azóta most már 7 nemzedék végez, van 24 végzett konduktorunk, 2 még van, aki elvégezte, de nem államvizsgázott le, azok jövőben fognak, és vannak a mostani hallgatóink a 3 évfolyamon. 1, 2, és húzom magam, 3, 4, előre fogok, 1, 2, húzom magam, 3, húzzad magadat, én is húzom magamat, szép újra szomnyában, lógatja ruhámat. Kristóf, még egy kicsit, gyere! Hát a Semmelweis Egyetem Pető András karának ilyenfalvi kihelyezettségén vagyunk hallgatók, és harmadéves hallgatók. Én édesanyámtól hallottam erről a képzésről. Mindenképp olyan egyetemet szerettem volna választani, vagy egy olyan szakmát szerettem volna választani, ahol tudok segíteni az embereken mindenképp, és akkor ugye utána olvastam, édesanyám szólt, hogy van itt ez a képzés, és akkor utána olvastam, hogy miről szól, és nagyon megtetszett az, amit itt lehet tanulni, és amit nyújt, és ahogy tulajdonképpen fejlesszük az embereket, és akkor így választottam ez az egyetem mellett.
Nekem az én apukám szólt, aki Budapesten él. Tulajdonképpen ő volt pedagógus, és mivel hogy ő már régóta ismert ezt a módszert, akkor szólt, hogy jó lenne, hogyha ezt kipróbálnám, mert hogy ő úgy érzi, hogy én ebben most ki tudnék bontakozni. És mondta is, hogy van ilyen falván itt egy kiképzés, és akkor így jelentkeztem, és mondhatom azt, hogy nagyon-nagyon szépen köszönöm neki, és hálát adok az Istennek, hogy tényleg itt lehetek. És köszönöm szépen. Én azt érzem, hogy sokkal több mindennek hálás tudok lenni, és sokkal könnyebben észreveszem a mindennapokban azokat a kicsi dolgokat, amikben meg lehet lelni a szépségeket. És tényleg sokszor az a fejlődés, amit itt elérünk, nagyon kicsinek tűnhet külső szemmel, de hatalmas munka van mögötte, és ez mindig nagyon jól esik, amikor látjuk. Szerintem ez egy nagyon jó ilyen önismereti felfedezés is, mert nagyon sokat tanulunk a gyerekektől, a felnőttektől, ott vagyunk velük a foglalkozásokon, és rájöhetünk, hogy ők egy nagyon értékes emberek, akikkel megéri foglalkozni és megéri törődni velük, mert amikor látjuk a változásokat, az apró változásokat, azok úgy feltöltenek minket, hogy utána csak így egymásra nézünk, meg mosolygunk, hogy mennyire ügyesek a gyerekek, meg a felnőttek is. Hát mivel hogy nincs elismerve, tehát hogy úgy tudom, hogy Romániában a konduktor szakma, tehát ebben a szakmában így itt elhelyezkedni, ez még úgy kérdős. Tehát egy nagy kérdőjel van bennünk, de én úgy érzem, hogy azért eléggé kitartóak vagyunk, voltak az előző társaink is, és úgy érzem, hogy harcolunk érte ahhoz, hogy ez megtörténjen, mert bizony szükség van rá. És igenis, hogy mondta az Andrea, hogy meg a többi kolléganőim is, hogy igen, van fejlődés. És hogyha ezt minél több helyen meg tudjuk mutatni, és tényleg ez egy létező, tehát hogy látszik, hogy van, tehát hogy akkor ez nem mese, és igen, és bennünk van az alázatosság, hogy igen, mi ezt akarjuk csinálni, és ez az ismeret, mert tényleg nagyon-nagyon sokat kapunk ebből a szempontból, tehát hogy én úgy érzem, hogy érdemes akkor ezt az utat végigjárni. Na megérkeztél? Könyökeimet és ujjaim most kinyújtom. Egy, kettő, három, négy, öt. Térdeimet szétveszem, szét, és egyenesen fekszem. Egyenesen. Hát ő most már kiskamasz, akárhogy 8 éves. Ebből adódóan vannak gondok, hogy én szeretném, és ő nem szeretném. Ő egy dolgot nagyon-nagyon akar, nem akarni. Úgyhogy ebből vannak gondjaink, de meg tudjuk egymást érteni. A kezdetekkor, amikor még nem volt itt egyetemi oktatás, mi voltunk lent a gyerekekkel, úgyhogy ottan sikerült elsajátítanunk az alapokat, a mozdulatokat, úgyhogy tudunk. Ugyanazt nagyjából meg tudjuk csinálni mi is otthon velük. Nekik ez, hogy tényleg ott vannak 9-től az iskolába, ott is tornásznak, tanulnak, jövünk ide, 3:30-4 az óra, mire hazaérünk, már tényleg csak inkább a játék, hogy játszódjunk. Legalábbis Patrik örökké azt kell, hogy játszódjunk, olvassunk, ő nagyon szereti a meséket, hogy mondja, hogy még olvassunk. Ugyanúgy 12 éves kiskamasz, tényleg ez a kiskamasz, annyi mondani valója van, ő nem beszélget, ő mutogat. Valahogy sokszor nem értsük meg egymást, olyankor eljössz a laptopja, vagy van egy tabletja, neki van egy ilyen verbálió, amivel be tudja kép alapján mutatni, hogy ő mit akar.
és bemutatja, vagy olyan érdekes, hogy felteszen a tévében YouTube videót, és megállítsa ott, hogy ő konkrétan mit szeretne. Addig vissza, hogy megmutassa, hogy sokszor még engem is meglep. Pedig én az édesanyja vagyok, 0-24-ből vele vagyok. Hát ő elfoglalja magát, játszik, ő nagy autórajongó, elkormányozik egy bizonyos ideig a szobába, igen. Ugye egy óra után azért jelentkezik, hogy ő most már csinálhatunk egyebet. Folyamatosan igen, vele is vesz valamit kell. Valamit kitalálja, mutassa, hogy ő kitalált valamit, csak akkor ki kell találjon, mit talált ki. Igen, például az öltözködést, amit Tünde is mondott. Patrik felöltözni nem tud, de levetkezni le tud. Azt megtanulta nagyon jól. Úgyhogy én hagyom, hogy hazamegyünk, leül, ő húzza le a cipőjét, ő veszi le a sapkát, sálat, most a téli időszakról beszélek, és én szoktam hagyni, hogy addig is ő ugye ügyesen elfoglalja magát. Hogy mennyire türelmesek ezeknek a feladatoknak a végrehajtásában? Hát egy darabig próbálja Patrik, és aztán mondja, nem tudom megcsinálni, akkor megyek, segítek. Kristóf többet próbálja még megcsinálni, hanem én segítek. Inkább akkor mérges, ha valami elromlik, arról szám nagyon mérges. Igen. Azért kint vagyunk, ugye sokat azért a szabadba, biciklizünk, vagy van egy ilyen 4-kerekű ATV-je, azzal megy. Annyira ragaszkodnak hozzánk, hogy mi vagyunk nekik a támasz, és a középpont. Igen, és hogy Kristóf annyira akaratos, hogy ő megcsinálja a dolgot, egy olyan például, mint az egészséges, tényleg, hogy lássa, így, ha valaki nálunk van, és lássa, hogy mit csinál, ugyanúgy ő is meg akarja csinálni, és ez, hogy annyira próbálja, hogy előről kezdi, addig csinálja, míg megcsinálja. Még egyszer Kristóf kedvéért, jó? Szállj a tenyerembe, nem szállok, mert félek, örülök, hogy élek. Nagyon jó! Itt Erdélyben, az orvosok körében mennyire ismert a petőmódszer? Hát amikor elkezdtük ezt a tevékenységet, akkor teljesen ismeretlen volt a módszer, és vannak olyan orvosok, akik egyáltalán nem is fogadják el, talán még a mai napig sem, de vannak olyanok, akik nyitottak a különböző módszerekre, tehát arra is, ami nem orvosi javallat, és így sikerült egyfajta kapcsolatot kialakítani az ideggyógyászokkal, akik már elég sok beteget küldtek hozzánk. Van egy gyerek ideggyógyászunk is, és azon kívül 2-3-4 felnőtt ideggyógyász is, aki küldi a betegeket hozzánk. És aztán valahogy úgy szájról szájra terjed a hír, mert mindenki elmondja, hogy hová jár, és akkor, hogyha hasonló beteggel találkozik, akkor ők is megpróbálják. Mi mindig kérjük azért, hogy menjenek el a neurológushoz, és kérdezzék meg, hogy javalják-e számukra ezt a módszert, mert azért egy sztrókosnak, vagy egy szklerózis multiplexes, vagy parkinsonos betegnek azért szükséges az, ez Magyarországon is így történik, hogy egy neurológus javasolja, hogy szabad foglalkozni a konduktív pedagógiával az betegség esetén is. A jelentkezéseket a képzésnek a gyakorlati kezdőnapján szoktuk tartani. És ez pont azért, mert a része a képzésnek a tanácsadás, úgymond az új felvétel, beteg felvétel, mert hogy ők majd idővel meg kell tanulnunk nekik is dekurzusokat írni, és az állapot felmérést is megfigyelés alapján történik. 3 hetente, tehát igazából 6 hetente, mert 6 hétre esik. 6 hetente vannak, meghirdetjük az újságban, meghirdetjük a Facebook oldalunkon, ingyenes a szűrés. Időpontot kell kérni telefonszámon, és azon a napon, általában hétfői nap, ez mindig, és időpontra jelentkezik, eljön, felmérjük, hogy konduktív nevelésben részesülhet-e az állapota, az értelmi szintje, tehát hogy megfelelő-e, illeszthető-e valamelyik csoportunkban, és akkor megfelelő időpontban jön. Tehát tulajdonképpen elég egyszerű a jelentkezés.
Nekünk azért úgy érzem, hogy még szükségünk lenne több gyerekre, és ezen irányba kell egy kicsit még puhatolózzunk, hogy mi lenne az a legmegfelelőbb módszer, amivel mondjuk a szülőket meg tudnánk győzni arról, hogy nagyon fontos lenne, hogy a gyerekeiket elhozzák ide időben. Mert azért nem mindegy, hogy mondjuk egy 10 éves gyereket hoznak először ide, vagy már kisebb korában, hogyha a probléma adódik, akkor már kisebb korában elhozzák, mert sokkal könnyebb segíteni, kisebb a baj, vagy hogy plastikusabb még az agy, meg könnyebben lehet segíteni, mint sem, hogy mondjuk nagyobb korban akkor is sokat lehet, de itt még vannak hiányosságaink, úgy érzem, hogy ezt valahogy jobban kell reklámoznunk, hogy el kell járnunk iskolába, és bemutatni ezeket a tevékenységeket, mondjuk egy kis segítőiskolában, vagy olyan helyen, ahol ilyen gyerekekkel találkozunk. Szakmai konferenciákon próbálkoztak népszerűsíteni? A mi saját szakmai konferenciánkra is hívunk ideggyógyászokat, 1-2 volt is már, 10 éves évfordulón is voltak, más megyéből is jöttek el, 4-5 orvos is volt. Aztán amikor volt a neurológusoknak az évi konferenciájuk, ahol részt vett 80 neurológus, ott is szó esett erről, és gyakorló területet is próbálunk rajtuk keresztül szerezni. Én azt mondom, hogy ahogy telik az idő, egyre inkább ismerté válik a módszer, és ha jól dolgozunk, ami nagyon-nagyon fontos, hogy szakmailag jók legyünk, akkor ez előbb vagy utóbb bekerül a köztudatba, és akkor nem lesz probléma. Akkor már olyan gondjaink lesznek, hogy nem tudjuk fogadni őket, és akkor be kell osztani, hogy mikor jöhetnek. Van-e túljelentkezés? Kell-e elutasítani beteget amiatt, hogy nincs már kapacitásuk befogadni? Most kezdünk talán eljutni oda, hogy a felnőtteknél jól meg kell gondoljuk, hogy befér-e mindenki. Vagy hogyha például nem tudunk azonnal mindenkit fölvenni, akkor intervallumonként hívjuk be őket. Tehát, hogyha a magyarországi konduktorok elmennek, akkor a hazai konduktorok fölveszik azokat a betegeket is, akiknek esetleg nem volt lehetőségük jönni abban a 3 hétben. De azért mindig van, hogy valaki lebetegszik, vagy el kell mennie egy kezelésre Marosvásárhelyre, különösen a szklerózis multiplexeseknek, és akkor mindig tudunk tenni helyette egy másik személyt, aki aztán lassan beillik ebbe a rendszerbe, és akkor fokozatosan így váltva egymást mindenki részesülhet ebből. Mint említettem, 2014-től voltak 2-3 alkalommal 3 hetes foglalkozások, és akkor 2017-ben a Semmelweis Egyetem Pető András kara Ilyenfalván létrehozta a kihelyezett tagozatot, ami egy nagyon gyakorlatorientált képzés, hiszen kicsit tömbösítve is van az oktatás, ez egy 4 éves, tehát 8 fél éves nappali képzés, különböző tárgyakat ölel fel, mert a konduktor az egy határterületi szakember valójában. Orvosbiológiai tárgyak vannak, pedagógiai tárgyak vannak, jogot tanulnak, és mindent, ami ehhez kapcsolódik. Tehát tulajdonképpen összességében a 4 év alatt 127 tárgyuk van. Gyakorlatorientált azért is, mert a 3 hét elméletet 3 hét gyakorlat követi, és ez így sorozatban ez végigkíséri, ez az ütemesség végigkíséri a tanévet. Amit elméletben elsajátítanak, azt gyakorlatban látják. Az első év az egy alapozó év, első 2 év, de az első év, második év elején
Már a hallgató kezd kicsit kapizsgálni, vagy látja, hogy igazából miért volt fontos akár egy filozófia, vagy egy nevelés elméleti óra. Én úgy szoktam mondani, hogy a konduktív pedagógia, tehát a konduktor képzés az igazából egy nagy puzzle. Különböző puzzle darabok vannak, különböző tárgyakból, és akkor a második, harmadik év végére összeáll egy kicsit a kép, és akkor a negyedik év az már egy jó gyakorló év, amikor már tudatosan a hallgató tudja, hogy miért van ez a cél, hova szeretnék eljutni, miért kell nekem differenciálnom, és az egyént látja minden sérültség mögött. Én egy barátnőmtől hallottam, akinek viszont a suliában volt egy bemutató, amikor Matos László tanár úrék bemutatták az egyetemet, és én tőle hallottam, mert tudta, hogy én ilyesmivel szeretnék foglalkozni, és hogy ez nekem való lenne, és igaza is lett. 3 hetes turnusok vannak, tehát 3 hét elmélet és 3 hét gyakorlat, és tulajdonképpen az elmélet akkor nehéz, amíg nem tapasztaljuk azt gyakorlatban. Mert ugye megtanuljuk mi elméletben, hogy mit és hogyan kell csinálni, aztán majd utána gyakorlatban ez még jobban megvilágosodik bennünk, hogy tényleg az, amit megtanultunk, azt hogyan is kell gyakorlatban véghez vinni. Az első év volt a nehezebb, amikor a sok tárgy nem állt még össze a fejünkbe, hogy ez is hogy kapcsolódik ide, és az is hova kapcsolódik majd, de aztán most így másodéven már azt érezzük, hogy sokkal inkább összeáll ez a kép. Hát számunkra az egyik nehézség az, amikor például online órák vannak, ugye, mert nem tudom, hogy ezt oda lehet-e venni. Nehézségek közé már azért, mikor egy tanár ide leutazik, itt személyesen történik meg az oktatás, akkor sokkal jobban át tudja adni ő is, meg mi is sokkal jobban meg tudjuk tanulni azt az adott anyagrészt. Meg hát azért jó sok tantárgyunk van. És a gyakorlat mellett ugye azokat is kell teljesíteni, a gyakorlati óraszámokon is napirenden kell lenni, úgyhogy ilyen szempontból kicsit nehéz, de megoldjuk. Én például úgy tervezem a jövőmet, ez még változhat nyilván, de hogy én szeretnék gyakorlatot szerezni külföldön is, hogy minél több embert, meg gyereket megismerjek, minél több diagnózissal találkozzak, és utána pedig itthon szeretnék ezzel foglalkozni, mert igény van rá rengeteg, és mindenképp, hogyha már itthon tanulok, akkor hosszú távon itthon szeretném ezt kamatoztatni. Én is mindenképp itthon szeretnék maradni. Ezt még nem tudom, hogy lesz, vagy mi lesz, amikor elvégzem, de mindenképp szeretném én ezt itthon csinálni. Az oktatás teljes mértékben itt zajlik Kijelfalván. Kivétel majd az államvizsga dolgozatukat és a legutolsó vizsgát kell Budapesten letenniük 4 év után. Többféle módszer van, ez attól függ, hogy ha a tanárok ki tudnak jönni, tantermi órát tartani, akkor sok esetben le is vizsgáztatják őket, miután megtartották az órákat. Hogyha nem, akkor online módon szoktak általában vizsgáztatni, vagy pedig dolgozatokat kérnek tőlük, megadják a bibliográfiát, és ennek alapján vizsgáznak le, ami nem annyira hosszas terjedelmű, vagy Skype-on is szoktak vizsgáztatni, vagy van valamilyen zoomos találkozó, olyan, tehát váltakozó, attól függően, hogy az illető tanár mit igényel. A hallgatóknak minden nap egy ebédet biztosítunk, és ingyen szállást is. Tehát számukra úgy van, hogy havonta hozzájárulnak a képzésükhöz 100 lejjel, és a többit mindent az alapítvány áll. A konduktoroknak és az előadó tanároknak, akik Budapestről érkeznek, biztosítjuk a szállást, de azt egy bizonyos összeget fizet a Pető Intézet, nem annyit, amennyibe kerül, de kb. Felét fizetik, és azon kívül az előadó tanároknak és a konduktoroknak biztosítjuk az étkezést. Azok, akik ide járnak hozzánk betegek és nem tudnak hazamenni,
és itt tartózkodnak 3 hétig, napi 50 leér, adunk szállást, és 3-szori étkezést biztosítunk számukra is. Ez is egy olyan összeg, ami nagyon minimális, nem lehet ebből kijönni, de ezzel próbáljuk támogatni őket, mert ugye messziről utaznak még ide, meg a betegségük, meg minden, úgyhogy egy ennyit tudunk elkérni tőlük. A konduktor szakmai Erdélyben, Romániában nincsen még elismerve, nehézséget okoz emiatt a végzetteknek az elhelyezkedése tulajdonképpen, de folyamatban van a szakmai kódnak a megszerzése. A mostani intézetünk októberben, most október közepén kapta meg az 5 éves akkreditációját, a működési licenszét, amire nagyon büszkék vagyunk, mert elég nehéz volt a módosított új törvényeknek eleget tenni, és úgy megalapítani, létrehozni és működtetni egy intézetet, hogy ilyen nincs még Romániában, ez elég sok értetlenséget és nehézséget okozott, mert nem ismerik egyszer a módszert, és másodszorban mi kimondottan a központi idegrendszeri sérültekre fókuszálunk elsősorban, és nekik a teljes fejlesztését felöleljük. Talán a 2 órában, hogyha bejönnek, nem 2 órás foglalkozásokról beszélünk, ha 2 órába bejönnek, akkor megkérdez az ember, hogy mit is tudott csinálni 2 órában, de ez ugye van a napi rendszerességgel bejárók, vagy vannak, akik hetente 2 vagy 3 alkalommal, vagy esetleg 1 alkalommal jönnek be, pontosan a tünetnek megfelelően és az állapotuknak megfelelően keressük meg azokat a csoportokat, ahova beilleszthetőek. Nagyon reménykeltő az, hogy most már megkeresnek a speciális iskolából a hozzánk járt gyerekeknek az oktatói, nevelőik, hogy akkor hogyan, mint kellene foglalkozni ezekkel a gyerekekkel. Volt már több szakmai napunk is, hiszen nehéz megkapni a helyünket. Úgy a gyógytornász közegben, úgy a logopédusok, akár az orvosok körében is, hogy értsék, és hogy mi is meg tudjuk értetni magunkat, hogy nagyon össze kell dolgoznunk. Tehát, hogy ezeknek a sérülteknek az életminőség javítása, ez egy közös munka kell legyen. Tehát szükségünk van az orvosra is, szükségünk van a pedagógusra is, és szükség van a fejlesztésükre is. Mert az orvos egyáltalán nem zárható ki ebből a történetből, hiszen nekik van egy neurológiai diagnózisuk. A pedagógus sem zárható ki, hiszen fel kell zárkóztatni őket. És a konduktor sem, vagy a fejlesztő pedagógus sem zárható ki, hiszen specifikusan azt a részterületet fejlesztjük. Igen, nehéz megkapni a helyünket még, de azt gondolom, hogy az elmúlt 1,5 évben szervezett szakmai napok reménykedésre adnak okot, hogy együtt fogunk tudni dolgozni. Ja, én bízok abban, hogy egy napra megkérdezik tőlem, hogy mivel foglalkozom, és azt mondom, hogy konduktor vagyok, akkor fogják érteni, hogy az micsoda, és fogják tudni, hogy mekkora szükség van erre a módszerre. Ha nem, akkor is én azt gondolom, hogy amit itt tanulunk, azt az élet bármely területén fel tudjuk használni. Én azt mondom, hogy az, aki tényleg idejön, azért az bátor. Mert valami olyan van most még előttünk, ami még azért még nem látjuk, de csináljuk. És azért az egy nehezebb út az, amikor valami olyat is mit csinálsz, aminek nem látod a végét, de az utat, tehát azért mindig eléred a célt, azért rengeteg dolgot kapsz, rengeteg tudást, rengeteg törődést, empátiát, tehát hogy ezt azért valahol máshol annyira nem tapasztalod meg. Remélem azért, hogy mivel most a konduktor óvónői tanítónői képzés átalakult 3 éve, és konduktorrehabilitációs szakot végeznek a hallgatóink, hogy majd lehetőségük lesz majd mondjuk egy kórházban, egy rehabilitációs kórházban is elhelyezkedni, attól az időponttól kezdve, hogy a konduktor szakmát Romániában is elismerik.
Már akkor azt jelenti, hogy egy kórház meg tudja hirdetni az állást, és akkor mondjuk egy reumatológiai osztályra, vagy egy ideggyógyászatra fölvehetnek konduktorokat, mert nagyon sok olyan tevékenységet végeznek, amit ma senki nem tud végezni a kórházakban, és ez egy hiánypótló dolog lenne. Ebben nagyon reménykedünk, mert erre nagy szükség van valóban. A felnőtteknél tulajdonképpen állapotfenntartás van. A betegség, amint említettem, a Parkinson, a szklerózis multiplex és a stroke utáni rehabilitációval foglalkozunk mi. A stroke utáni rehabilitációt is nem az első időszakot kell érteni, hanem a 6 hét után, mert az első időszak az a gyógytornászé. Ezért mondtam, hogy nagyon össze kell nekünk dolgozni a szakmabeliekkel, mert mi nem passzívan mozgatunk ki, hanem mi utasításokat adunk, és ezt az utasítást hajtja végre, a konduktor kijavítja, vagy szóbelivel, vagy facilitál, ugye kézi, manuális segítséggel kijavítja, hogy tiszta legyen az a mozgásminta, és a felnőttek ők nagyon-nagyon tudatosak. Tehát ők 2 órát hihetetlenül végig tornásznak, hallgatókat is megszégyenítő módon. A hallgatókat néha befektetjük, hogy akkor végigcsinálják a programot, és tényleg az a tapasztalatunk, hogy lenyűgöznek, bár látszólag nincsenek olyan erőnléti állapotban, de végig tornásszák a foglalkozást, tehát hogy tényleg végigcsinálják a foglalkozást. Én nagyon reménykedek abban, hogy egy ilyen tevékenységet előbb vagy utóbb Bukarest el fog ismerni, tehát hogy meg fogják adni nekünk az engedélyt, és a konduktor szakmát is el fogják ismerni, mert csak ide kell jönniük. Tehát még olyan személy nem volt, aki ebbe az intézetbe ellátogatott, és azt mondta, hogy ez fölösleges, vagy ennek nincs értéke, vagy ez nem fontos betegek számára, úgyhogy lehet, hogy az lenne a megoldás, hogyha a miniszterasszonyt is egyszer idehoznánk és megnézni, hogy mivel foglalkozunk, mert abban a pillanatban minden kétség elszállna. Tehát ebben én 100%-osan biztos vagyok, én ezért is tudok küzdeni, ezért, mert tudom azt, hogy ez a tevékenység egy nagyon-nagyon fontos és hiánypótló dolog. A Semmelweis Egyetem Pöttő András karának idáig ez az egyetlen kihelyezett tagozata volt, és most gondolkodnak azon, hogy még valamelyik határon túli területen elindítanak egy képzést, de eddig nem volt ilyen képzés, csak itt Romániában, Éjefalván. Miként lehet anyagi forrást találni egy ekkora intézet működtetésére? Hát nem könnyű feladat, de meg szoktunk birkozni általában velem. Most jelenleg a KIDA Alapítvány működteti, és ezen kívül pályázatokat szoktam írni azért, hogy egy részét tudjuk fedezni a költségeknek. Azon kívül a hallgatók is egy nagyon minimális összeget fizetnek, és a foglalkozásokért a gyerekek és a felnőttek is egy nagyon-nagyon minimális összeget. És akkor ebből tevődik össze, tehát a pályázati pénzből, a KIDA Alapítványnak a támogatásával, és ezekből az adományokból. Azon kívül szoktunk kapni szponzorpénzeket is. Egy nagyobb cég, aki hallott erről, vagy hogyha történetesen van valaki betegje, akit idehoz, vagy ismerőse, vagy hallott róla, vagy a médiában találkozik vele, akkor szoktak minket szponzorizálni, és az is besegít a fenntartásba. Állami támogatást egyáltalán nem kap az intézmény? Nem, egyáltalán nem kaptunk eddig semmilyen támogatást. Most talán január 1-től a gyerekeknél a nappali foglalkoztatásra fogunk kapni fejkvótát gyerekenként. Erre megvan már a jóváhagyásunk, most október végén sikerült ezt megkapnunk. Felnőttek esetében? A felnőttek esetében is próbáljuk ezt Bukarestből megkapni, ezt az engedélyt, csak egy picit nehezebb a probléma, mert a felnőtteknél szükséges lenne, hogy más szakembert is fölvegyünk. Mivel a konduktor szakma Romániában nincs elismerve, ezért mondták, hogy vagy gyógytornászt, vagy egy masszőrrel kiegészítve kellene engedélyt kapnunk. És
még mindig abban reménykedünk, hogy sikerül a konduktor szakmát elismertetni, és akkor fölvehetjük a konduktorainkat, mert a gyógytornász az egy másfajta tevékenység, és talán nekünk ideálisabb és jobb lenne akkor, hogyha konduktorokat tudnánk alkalmazni. De még ha nem is sikerül, mindenképpen szeretnénk beindítani ezt a tevékenységet azért, hogy tudjunk valamilyen anyagi forrást is szerezni az intézetnek a fenntartására. Munkája elismeréseként 2024. június 1-én Pro Universitate díjjal tüntettek ki az egyetem. Mit jelent Ibolyának ez a díj? Hát igen, nagyon meglepett engem ez az egész díj kiosztás. 10 éves volt a nyáron a konduktív pedagógiai fejlesztés Erdélyben, ugye, ami ITF-alván történt, és akkor ennek az elismeréseként kaptam egy Pro Universitate díjat az egyetemtől. Igen, nagyon meglepődtem, és mondtam is, hogy én ezt megosztom azokkal a személyekkel, akik részt vettek ebben a tevékenységben, mindegy, hogy beteg, gyerek vagy felnőtt, tanár vagy konduktor, de valóban ez egy olyan közös munkának az eredménye, amit nem lehet egy embernek kisajátítani. Tudom azt, hogy a motorja én vagyok, és hogy nélkülem nem jött volna ez létre, de mert hogy én ezt tényleg nagyon akartam, és mindent megtettem érte, de hogy valóban minden nagy teljesítmény mögött azért egy közös munka zajlik. Én úgy érzem, hogy ez nem egy egyszemélyes tevékenység. Szinte minden nap azt mondhatnánk, hogy vannak sikertörténetek. Ebben a szakmában és tehát ez a szakma, ez egy elhivatás, azt gondolom. És hogyha te úgy tekintesz az egyénre, gyerekre vagy felnőttre, hogy bejön a csoportban, talán nem tudja kinyújtani a kezét, de a foglalkozás végére kinyújtja a kezét egyenesen, és megtartja, kinyújtja az ujjait megtartva, akkor az már egy siker. És ha még úgy jön vissza, hogy én meg tudtam fogni otthon a poharat, vagy anya visszajelzi, hogy kinyújtotta a karját, akkor az már egy dupla siker, azt gondolom. Hiszen azt szeretnénk elérni ezzel a fejlesztéssel, hogy ne csak itt a csoportban, vagy itt a mi szemünk láttára hajtsa végre azokat a feladatokat, hanem ez annyira beépüljön a mindennapjába, hogy otthon is alkalmazza, és tényleg sikerélmény legyen ebből. Van sok sikerélményem van, hát most a személyes tudnék mondani, esetleg ez... Én amikor végeztem, akkor megkaptam a gyakorlatvezetőmtől, aki az addig foglalkozott egy 6 hónapos babával, egy 2 oldali agyvérzést. 9 napos korában kapott egy 2 oldali agyvérzést, de egy baloldali ráerősítéssel. Ez a baba így került be hozzánk, aki folyamatosan sért 2 hónapig, de most ez a kislány 3 éves lesz januárban, és óvodába jár. Anyuka szinte naponta küldözgeti a képeket, hogy mind a 2 kezét használja, és ez a gyerek szalad, tehát beszalad az óvodai csoportba. És ez nem csak a mozgását jelenti, a mozgásfejlesztést jelenti, hanem a szocializációját. Ez a gyerek énekel, mond, ugrál. Úgyhogy igen, ő egy kis sikertörténete, szakmai sikertörténetem, úgy gondolom. De sok ilyen van, tehát hogy az, amikor az egyik vizsgatanításodon feláll egy gyerek, tehát addig guggolásban megtámasztva, és akkor csak ott feláll. Tehát az is sikertörténet. Vagy elkezd beszélni, talán nem indul el, de elkezd beszélni, válaszokat tud adni a kérdéseidre.
Pont emiatt, mert különböző diagnózisai és különböző állapotúak vannak. Vagy az is siker, hogy mosollyal jönnek be. Tehát, hogy vidáman jönnek be, hiszen azt tudni kell, hogy ezek a gyerekek oktatásban benne vannak, tehát speciális iskolában, óvodában, iskolába járnak, és ők délután jönnek, 1 órára jönnek, tehát ők leülik az iskolai, óvodai időt, és utána jönnek fejlesztésre hozzánk, de mosollyal az arcukon. Babáknál is, tehát hogy talán a babáknál még több van, mert hogy ott sokkal látványosabb a fejlődés, mert ugye ott elég hamar 1 hét kiesés, az sokat jelent a gyerekeknél. Ezért szeretjük azt, hogyha időben bekerülnek a látókörünkben, akár orvosi javaslatra, akár szülői javaslatra, akár csak egy baráti javaslatra, hogy hát a gyerek az esetleg nem fordul, nem ül. Természetesen nem szeretjük hasonlítgatni a gyerekeket egyiket a másikhoz, mert mindenki más ütemben fejlődik, és az idegrendszeri érettség sem egyforma mindenkinél. Pont ennek a hivatásnak azt gondolom az a szépsége, hogy annyira mások vagyunk, és mégis egyek. Olyan gyerekeink vannak, akiket ölbe hoztak, és ma iskolába, meg óvodába járnak. Én azt hiszem, hogy ennél nagyobb eredményt senki nem tud felmutatni. Tehát tényleg ennek a módszernek van valami olyan sajátossága, ami úgy kívülről nem igazán látszik, vagy nagyon egyszerűnek látszik, de néhány mozdulat, és valami olyan csodát tud művelni, amivel az illető elindul, vagy pedig elindul a fejlődés útján. Tehát ez egy nagyon jól kidolgozott módszer, amit ez a Pető András orvos kidolgozott, és hogyha van elég kitartás a szülőkben, hogy hozzák a gyerekeiket, mert ez nagyon-nagyon fontos, hogy ez ne csak ilyen időleges legyen, hanem hogy egy állandó tevékenység, egy életmód legyen ez a gyerekeknek is, akkor biztos, hogy csodákat művel. Most is van itt 2 olyan gyerekünk, ikrek, akik nagyon sokáig jártak hozzánk, és mikor volt a 10 éves találkozó, akkor az anyuka elmondta, hogy ő bizony az egyik gyerekét tolókocsiba hozta ide, és most pedig a tavaly Csíksomlyóra ment ki. És ez akkora nagy csoda, hogy ezt nem is tudjuk elmondani, és mindenki nagyon meghatódott a hallgatóság körében, és ő mondta el, hogy tényleg életmódjukká vált a Pető módszer. És hogy sose hitte, hogy ez ennyire be tud ivódni egy családnak az életébe, hogyha figyel erre. És most újra visszajöttek a fiúk, és járnak hozzánk, épp most vannak itt, és nagyon szívesen jönnek, nagyon sokat fejlődtek, nagyon-nagyon sokat fejlődtek. És szerintem ez a legnagyobb dolog, hogyha ezeket a gyerekeket és ezeket a felnőtteket vissza tudjuk adni a társadalomnak, hogy a társadalomnak a hasznos tagjaivá váljanak. Mert hogyha valaki azt érzi, hogy én hasznos vagyok valakinek, akkor sokkal boldogabban tud élni, és jobban tud küzdeni a dolgokért. Tehát, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos szemlélet, és hogyha ezt valaki elsajátítja, akkor biztos, hogy ez szerint boldogabb lesz az élete. Még akkor is, hogyha tolókocsiban van az illető, de hogy próbáljuk meg, hogy önálló életet tudjon élni egyedül. Hogyha esetleg kihal valaki mellőle és egyedül marad, de hogy tudjon. Én már ismerek olyan tolókocsisokat, akik tényleg nagyon komoly korlátokkal küzdenek, de önállóan tudják az életüket élni, és ez ennél nagyobb ajándék nincsen. Miután tényleg olyan állapotban voltam, hogy azt hitte valaki, hogy soha egyedül nem tudok megélni, és akkor ő egyedül önállóan ellátja magát, ez egy nagyon nagy dolog. Hát ha gondolod... Hát akkor mondd meg, hogy jön ide az épületre. Igen, lehet jobb lesz, hogyha ide jössz, addig befejezzük. Nagyon szépen köszönöm. Jó, tehát a lényeg ott maradtunk, hogy 6 évesek voltatok, amikor először ide jöttetek. És akkor milyen gondotok volt? Mert most én úgy látom, hogy teljesen szuper minden. Hát nekem nehezebb volt egyensúlyoznom, mert nekem amikor megtanultam járni, akkor lábújhegyen jártam. Igen, ez egy érdekes, ez egy közös problémánk volt. Igen, az egyensúllyal nekem is voltak problémáim. Nekem voltak és vannak problémáim az izomtónusommal mai napig. Ezeknek
és különböző erőnléti hiányosságoknak jót tesz ez a kezelés, ez a, nem is tudom, nevezhetem terápiának, szerintem igen, elvégre terapeutikus hatása van, úgyhogy ilyen módon is megnyilvánul az mellett, hogy egy kifejezetten jó atmoszférája van az egész központnak, és nagyon kellemes minden alkalommal idejönni. És most hány évesek vagytok, és hova jártok, mit csináltok? 17 évesek vagyunk mind a ketten. És én a Sepsiszentgyörgyre járok iskolába, eddig régen Brassóba jártam, és akkor most ide költöztünk, és így könnyebb szerintem, mert amikor ott lakunk, akkor nehezebb volt ide jönni is. Igen, így kicsit közelebb van. Én is értelemszerűen Szentgyörgyre járok iskolába, és igen, hát az iskola tölti ki a mindennapi életemnek a nagy részét. És milyen terveitek vannak? Hát, hogy sikeres legyen az érettségi. Igen, elsősorban ez a legközelebbi nagy terv. Gondolkoztam a viselkedésbiológián, hogy a viselkedésbiológiával foglalkozzak. Egy időben nagyon érdekelt a neurológia is, mai napig érdekel. Azzal is akartam egy időben foglalkozni, és a gyógyszerészet is foglalkoztatott, de szerintem annak a helyét át fogja venni a viselkedésbiológia. Hát én mindenképp zenével szeretnék foglalkozni, ilyen DJ is szeretnék lenni. Hát én nagyon sok sikert kívánok nektek. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönöm, hogy megosztottátok. Mi is nagyon sok sikert kívánunk a jövőben az egész Pető Intézetnek és ennek a programnak, ennek a, nem is tudom, nevezhetem sikertörténetnek? Szerintem igen. Igen. Köszönjük szépen.